Ezen a durva, kíméletlen földön otthont építeni, na ehhez olyan férfi kellett, aki bátor, rettenthetetlen és acélkemény. Itt a merész és kitartó férfiak boldogultak. De vannak férfiak, akik csak nagy, óriási puncik. Néma! Meglep, hogy elgyűjtél, Stark. Ja, hát azt mondtad, kiírtod a családomat és felgyújtod a házam, ha nem jövök, úgyhogy... Lőjjé! Igen. Van bármi olyasmi, amivel rá tudnálak venni, hogy fújjuk ezt le? Besárgáztál? Hát, na jó, hát ez eléggé rasszista a szorgos távol-keleti barátainkkal szemben, nem igaz, fiúk? Lőjjé már, te kurafi! Nézd, úgy érzem, meg tudnánk ezt beszélni. Tudod, találhatnánk egy higgadt, racionális megoldást, és talán egy nap nevetünk az egészen, érted? Nem vagyok nevetős kedvemben, Stark. Pedig mindennek van humoros oldala. Ó, nézd, ezen nevetni fogsz. Nézd az árnyékunkat. Mintha az árnyékaink megcsókolnák egymást. Ezt nézd meg. Ó, ezt figyú. Úristen, Charlie! Úristen, nagyon kösz, ez nagyon nagy lelkű tőled. Ó, hűha, hát ez mennyire remek fickó vagy, hiszen alig ismerjük egymást, de ami jó, az jó, nem? Megpaskolom a kalapot, ha kezdek elsülni, jó? Nézd, nevetünk, igaz? Most nevetünk. Egyáltalán min veszekedtünk? Már nem emlékszem, te igen? A redves birkáid lelegelték a fébirtokomat. Az a fű sose nem nő vissza. Mit szólsz ehhez? Kifizettem a károdat. Oké, csak adj 2 napot. Eladok pár birkát, és megszerzem a pénzt, jó? Csak 2 nap. Ha nincs meg az a víz, én megtalállak. Jó, remek, nagyon köszönöm a türelmedet. Tényleg nagyra értékelem is, látod? Micsoda megkönnyebbülés ezeknek az embereknek, akik idejöttek és remélték, hogy baráti módon megoldódik a dolog, igaz? Ó, valaki lőjön már le valakit, fél napi szabit vettem ki ezért. Jó, szeretnék rámutatni, hogy ő az irodalomtanár az iskolában. Egy kis ízelítő.